A Széchenyi Általános Iskola diákjai és a Bonyhádi Székelykör tagjai állították színpadra azt a kis eseményjátékot, mely István király koronázásának történetét mesélte el. Az ünnep szónoka ebben az esztendőben Filóni Ferenc Ibolya polgármester volt, aki beszédében szintén az első király történelmi nagyságát méltatta. A beszéd első felében a koronázás történetét elevenítette föl. Az ezredik év karácsonyán, december 25-én a magyar történelemben először koronázási misére gyűltek össze az ország legfőbb méltóságai, amit vélhetően az első esztergomi érsek Domokos celebrált. A Rómából hozott korona, mely ezen a napon István fejére került, mindannyian tudjuk, nem a későbbi szent korona volt. Mégis különleges hatalommal ruházta fel viselőjét, aki a királyi címmel együtt apostoli jogot nyert az ország egyház szervezetének kialakítására. A koronázás azt jelképezte, hogy a pogány törzsek urából hívő fejedelem földjéből keresztény ország lett. Augusztus 20-a van. Az a nap, amikor megünnepeljük, hogy van otthonunk, hogy van hazánk, hogy van a Földnek egy olyan darabja, amit úgy hívnak Magyarország. Az a nap, amikor megemlékezünk mindarról, ami összeköt bennünket, magyarokat. Megünnepeljük, hogy több mint 1000 éve összetartozunk. Fejet hajtunk az államalapító nagy király emléke előtt. Nem csak felidézzük a Szent István napi hagyományainkat, hanem évről évre meg is tartjuk azokat. Szentmisén, vagy mint ahogy ma is, ünnepi Isten tiszteleten veszünk részt. Nemzeti szallaggal átkötött, megszentelt új kenyéren osztozunk. Olyan kenyéren, amely már hagyományosan bonyhádi lisztből és bonyhádi kezek munkájával készül. A beszéd további részében a jelen kihívásaira reflektált Bonyhád polgármestere. Egy győztes választás követően már nem számít, ki hová tette le a voksát. Ki jobb vagy baloldali. Minden vezetőnek egy célja van, a legjobb tudása szerint szolgálni azt a közösséget, amelynek a vezetésére megválasztották. Hiszem, hogy a munka és a becsület fontosabb a világnézetnél. Hiszem, hogy nehéz időkben a közösségeknek még inkább össze kell fogni, mert csak egy magyar jövő van. Filóni Ferenc Ibolya beszédét István legfőbb intelmeinek megidézésével zárta. Kezét és szemét a csillagokra emelve így kiáltott fel. Ég királynője, végső könyörgéseimben a Szent Egyházat, a püspökökkel és a papokkal, az országot a néppel és az urakkal a te oltalmadra bízom. Nékik, utolsó Isten hozzádot mondva, lelkemet kezedbe ajánlom. Így ajánlotta fel az országot a szűzanyának, és így vált Krisztus anyja a magyarok nagyasszonyává. Az angyaloknak királynéjának, a boldogasszonynak, vagy mint ahogy Csíksomjon hívják, a Babba Máriának, a napba öltözött asszonynak. Pünköstkor újra megcsodálhattam a csíksomjói kegytemplomban, és énekelhettem a helybériekkel, reménykedő szívvel. Boldog asszony anyánk, égi nagypátrónánk, ne feledkezzél el, szegény magyarok! Az egyházak képviselői ezt követően megáldották az új kenyeret, majd a város polgármestere a hagyományoknak megfelelően szegte meg azt. A nap folyamán Bonyhád művészeti csoportjai színpadra léptek, így a székely hagyományőrző tánc együttes is. Augusztus 20-án a szokásoknak megfelelően Bonyhád városa kitüntette kiemelkedő oktató-nevelői munkáját végző pedagógusát. A Merész Konrád díjat idén Jászberényi Zoltán vehette át. Nagyon nagy öröm és megtiszteltetés számomra, hogy én kaptam az idei évben a Merész Konrád díjat. Köszönöm a kollégáimnak, az iskolának, az iskola vezetésének. Köszönöm a családomnak, hogy támogatott. Mindvégig, amíg
ezt a pályát választottam, és ezt a pálya mellett döntöttem, és itt dolgozom. És köszönöm szépen Bonyhádvárosnak is, hogy rámondott, és megtiszteltek azzal, hogy én kaphattam a 2022-ben a Merész Konrád díjat. Köszönöm szépen még egyszer. Ugyancsak a naphoz kötődő szokás, hogy a Virágos Bonyhádért akcióban kiemelkedően szereplők vehetik át elismeréseiket, és ugyancsak az ünnep ad alkalmat arra, hogy a Kolónia Alapítvány tanulmányi ösztöndíjasai is átvehessék a támogatást igazoló dokumentumot.